Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So I'm going to read text 8 in chapter 16 of Bhagavad Gita. A 16. fejezet, 8. versét föl fogom olvasni. If you can repeat after me. Ha tudjátok, akkor ismételjétek utána. Asatyam apratishtam te, satyam apratishtam te, jagad ahur anishvaram, Jagad ahur anishvaram, aparaspara sambhutam, aparaspara sambhutam, kimanyat kamahaitukam, kimanyat kamahaitukam. And does everyone know Hungarian, or should I read the English as well? Mindenki beszél magyarul, vagy csak angolul mondjam? Not everyone, okay. So the translation, they say this world is unreal with no foundation, no God in control. They say it is produced of sex desire and has no cause other than lust. És Prabhupád így fordított ezt a verset. Azt mondják, hogy ez a világ valótlan, nincsen alapja, és nincs irányító istene. Szerintük a nemi vágy hozta létre, és a kéjvágyon kívül nincs más oka. Purport. I may not read all of it. Hát, hogy nem olvasom végig a magyarázatot. So Srila Prabhupada says, the demonic conclude that the world is phantasmagoria. There is no cause and effect, no controller, no purpose. Everything is unreal. They say that this cosmic manifestation arises due to chance, material actions and reactions. They do not think that the world was created by God for a certain purpose. They have their own theory that the world has come about in its own way and that there is no reason to believe that there is a God behind it. For them, there is no difference between spirit and matter, and they do not accept the Supreme Spirit. Everything is matter only, and the whole cosmos is supposed to be a mass of ignorance. According to them, everything is void, and whatever manifestation exists is due to our ignorance in perception. They take it for granted that all manifestations of diversity is a display of ignorance. Just as in a dream, we may create so many things which actually have no existence. So when we are awake, we shall see that everything is simply a dream. But factually, although the demons say that life is a dream, they are very expert in enjoying this dream. And so, instead of acquiring knowledge, they become more and more implicated in their dreamland. They conclude that as a child is simply the result of sexual intercourse between man and woman, this world is born without any soul. For them, it is only a combination of matter that has produced the living entities, and there is no question of the existence of the soul. So I'll stop there. Magyarázat. A démonikus emberek szerint ez a világ csak egy álom. Nincsen oka, hatása, irányítója, sem célja. Minden valótlan benne. Azt mondják, hogy a kozmikus megnyilvánulás a véletlenszerű anyagi hatások és ellenhatások révén keletkezett. Nem látják be,
hogy az anyagi világot Isten teremtette meghatározott céllal. Megvan a saját elméletük. A világ a véletlenek összjátékából keletkezett, és az embernek nincs semmi oka abban hinnie, hogy Isten áll mögötte. Számukra nincsen különbség a lélek és az anyag között, és nem fogadják el a legfelsőbb lelket. Szerintük minden anyag, és az egész kozmosz egy tudatlan anyaghalmaz. Semmi nem létezik, minden megnyilvánulás tudatlan felfogásuk eredménye csupán. Biztosra veszik, hogy a változatosság minden megnyilvánulása a tudatlanság terméke, ahogyan az álom hatása alatt is oly sok, a valóságban nem létező dolgot kitalál az ember, és csak ébredéskor jön rá, hogy mindez csak álom volt. A démonok azt hangoztatják, hogy az élet egy álom, valójában azonban igen ügyesen élvezik ezt az álmot. Így aztán ahelyett, hogy tudásra tennének szert, egyre inkább belemerülnek álomviláguk szövevényeibe. Következtetésük szerint éppen úgy, ahogyan a gyermek is kizárólag a férfi és a nő nemi kapcsolatának eredményeképp jön létre, ez a világ is a lélek nélkül született. Szerintük csupán az anyag kombinációja hozta létre az élőlényt, és a lélek létezésének kérdését fel sem vetik. So, I think I heard you use the word cosmos. Sorry. Did you say cosmos? Cosmos, yes. Yes. So in the Hungarian, the word cosmos is used. A magyar nyelven a kozmosz szót használja. And the topic of my talk this evening is how cosmology influences culture. És a mai napon arról fogok beszélni, hogy a kozmoszról szóló tudás hogyan befolyásolja a mai kultúrát. So, cosmology is the study of the origin of the universe. A kozmológia az egy olyan tudomány, ami az univerzum létrejöttét kutatja. How did it come into existence? Hogyan jött létre? How big is it? Milyen hatalmas? How old is it? Milyen idős? What's in it? És mi van benne? Of course, we are in the cosmos. Természetesen mi magunk benne vagyunk. We're part of it. Mi a részei vagyunk. So, what do ideas about cosmology have to do with us? Mi a ti elképzelésetek arról, hogy mi a szerepe a kozmológiának velünk kapcsolatban? So, there are different ideas about the origin and nature of the universe. Különböző elméletek vannak arról, hogy mi az eredete a kozmosznak. In this verse, Krishna is describing the materialist conception of the universe. Ebben a versben Krishna leírja a materialisztikus magyarázatot rá. There's no God in control. Nincsen egy irányító istenség. The universe has no purpose. Az univerzumnak nincsen célja. And as far as we're concerned, we're just an accident. Ami minket illet, mi véletlenek vagyunk. We are accidental creatures existing in an accidental universe. Véletlenszerű lények vagyunk, egy véletlenszerűen létrejött univerzumban. And it's just here. The universe is just here for us to do whatever we like with it. És itt van számunkra az univerzum, hogy azt kezdjünk vele, amit csak szeretnénk. So, later in this chapter, Krishna explains the kind of culture that arises from this picture of cosmology. A későbbi, vagy az ezután következő versekben Krishna kifejti, hogy milyen kulturális változások történnek ennek az elképzelésnek a hatására. He says, people influenced by this culture, by this cosmology,
will think that to gratify the senses until death is the main purpose of human life. Azt mondja, hogy ennek a kozmológiának köszönhetően olyan kultúra jön létre, aminek a tagjai úgy gondolkodnak, hogy hogyan tudják az anyagi gyarapodásukat maximalizálni ebben az életben. This is explained in text 11 and 12 in this chapter. Ez a 11 és 12. vers magyarázza. These verses say, they believe that to gratify the senses is the prime necessity of human civilization. Thus, until the end of life, their anxiety is immeasurable. Bound by a network of hundreds of thousands of desires and absorbed in lust and anger, they secure money by illegal means for sense gratification. Ez a vers azt mondja, abban hisznek, hogy az érzékkielégítés az emberi civilizáció elsődleges szükséglete, ezért életük végéig tart határtalan aggodalmuk. Ezer és ezer vágy láncolja le őket, és a képben, a dühben elmerülve törvénytelen úton keresnek pénzt érzékeik kielégítéséhez. And in pursuit of this way of life, Krishna says, they create horrible things meant to destroy the world. És ennek a szellemében azt mondja Krishna, hogy olyan dolgokat hoznak létre, amik pusztítóak a világra nézve. Krishna says that in text 9 of this chapter. 9-es versben így szól Krishna. Following such conclusions, the demoniac, who are lost to themselves and who have no intelligence, engage in unbeneficial, horrible works meant to destroy the world. Efféle végkövetkeztetésekre jutva az önmagukból kifordult, csekély értelemmel megáldott, démoni emberek kedvezőtlen, szörnyű tettekbe fognak, hogy elpusztítsák a világot. In this purport, towards the end, Srila Prabhupada says, indirectly this verse anticipates the invention of nuclear weapons, of which the whole world is today very proud. At any moment, war may take place, and these atomic weapons may create havoc. Prabhupád ezt mondja ennek a versnek a magyarázatában. Ez a vers burkoltan utal az atomfegyverekre is, amelyre oly büszke a mai világ. Bármelyik pillanatban kitörhet a háború, és akkor ezek az atomfegyverek szörnyű pusztítást okozhatnak. So, Krishna spoke these things 5,000 years ago, and today we can see it all happening. 5000 évvel ezelőtt Krishna ezt mondta Bhagavad Gítában, és most 5000 évvel később, akkor láthatjuk, hogy ez valóban megtörténik. The cosmology that is being taught in the schools and universities all over the world is very materialistic. Az a fajta kozmológia, amit manapság az iskolában és az egyetemeken oktatnak, az nagyon materialisztikus. They try to explain the origin of the universe without any reference to God. Úgy próbálják megmagyarázni az univerzum létrejöttét, hogy teljesen kihagyják Istent a képből. They don't think there's any purpose to the universe. It's just there. Nem gondolják, hogy bármi céllal létezne az univerzum, hanem csak úgy ott van. And as far as the living entities are concerned, they say there's no soul. És az élőlényekről pedig azt állítják, hogy igazából nincsen lélek. It's all just chemicals interacting in the brain. Csak hogy különböző kémiai elemeknek az interakciója zajlik az agyban. And we see that people's lives are full of anxiety from beginning to end. Azt pedig láthatjuk, hogy az emberek élete teli van aggodalommal az életük kezdetétől a végéig.
That's because they have unlimited material desires that can never be satisfied. Ez azért van, mert végtelen sok anyagi vágyuk van, amiket sosem tudnak majd beteljesíteni. And human society today is producing very destructive technologies. Az emberiség pedig valóban olyan technológiai vívmányokat talált ki, amik rombolják az emberek életét. Of course, there are the weapons like the nuclear weapons. Természetesen ott vannak azok a fegyverek, mint a nukleáris fegyverek. And even the ordinary machinery is very destructive. És még az úgynevezett általános gépek is igazából nagyon pusztítóak. Every year in America, 50,000 people are killed in automobile accidents. Sorry, how many? 50,000. 50,000 ember hal meg évente autóbalesetben. Yeah, every 10 years, 5 million people. Minden 10 évben, akkor 50,000 ember. And then 5 millió, bocsánat. The factories and the machines are producing so many chemicals that are poisoning the earth, poisoning the water, poisoning the air. A gyárak nagyon sok kémiai vegyületet bocsátanak ki magukból, amik elpusztítják a légkört, és a folyókat beszennyezik, és a földeket. So this is the result of this materialistic cosmology. Ez ennek a materialisztikus kozmológiának az eredménye. Those ideas lead to a certain type of culture which is very destructive. Ezek az elképzelések egy bizonyos fajta kultúra kialakulásához vezetnek, ami pedig nagyon pusztító lesz. Srila Prabhupada mentions the nuclear weapons. Srila Prabhupada itt megemlíti a nukleáris fegyvereket. These were invented by the Americans' atomic bomb project in World War II. Ezeket az amerikaiak fejlesztették ki az atom projektben a második világháború során. Yes, it was under the direction of a physicist named Robert Oppenheimer. Egy fizikusnak a segítségével, vagy vezetésével jött létre, akit Oppenheimernek hívnak, Robert. I say American program to make the atomic bomb, but many European scientists were also involved. Ugye mondtam, hogy amerikaiak fejlesztették, de nagyon sok európai tudós is részt vett a fejlesztésekben. And they tested the first atomic bomb in the deserts of western United States in 1945. 1945-ben Nyugat-Amerikában, sivatagban próbálták ki az első atombombát. So this physicist who was in charge of the program, Robert Oppenheimer, was also a student of Bhagavad Gita. He knew Sanskrit. Robert Oppenheimer, aki a fő vezetője volt ennek az atombomba fejlesztésnek, ő szanszkritul is tudott, és a Bhagavad Gitát is olvasta. So when he saw the first atomic bomb explosion in this test, he began to quote verses from the Bhagavad Gita, where Krishna says, "Time I am, destroyer of the worlds." Amikor látta élesben bevetésre került bombát,
akkor elkezdett Bhagavad Gita verseket idézni, amelyben Krishna azt mondja, hogy idő vagyok, világok pusztítója. So these scientists, they worked together and they discovered, yes, we know how to build this bomb. Tehát ezek a tudósok összejönnek, és együtt kidolgozzák és létrehozzák ezt az atombombát. And then the question became, should we build it? We can do it. We know we can do it. Should we? És mindezelőtt akkor rájöttek, hogy képesek rá megépíteni, és akkor felmerül a kérdés, hogy na de megépítsük-e? And if we do build it, should it be used? És hogyha meg is építjük, ezt használjuk-e majd? And if it is used, how should it be used? És hogyha használjuk, akkor hogyan fogjuk használni? So the American government and its allies in World War II decided to use it on Japan. Az amerikai kormány és a hadsereg úgy döntött, hogy szeretnék használni, és Japán ellen. And they decided to use it on cities. És úgy döntöttek, hogy a városokon fogják ezt használni. Hiroshima and Nagasaki. Hiroshimán és Nagasakin. And many civilians died. És rengeteg civil halt meg. So Oppenheimer and many of the other scientists were very unhappy. És Oppenheimer és sok más tudós nagyon szomorú lett. Because they didn't like how the bomb was used. Mert nem tetszett nekik, ahogyan a bombát használták. They thought maybe it should have been exploded in some remote area and the Japanese leaders should have been invited to see. Azt gondolták, hogy egy ilyen lakatlan területen kellett volna robbantani, és meghívni Japánnak a vezetőit, hogy lássák a pusztítást. Or maybe if it's going to be used, it should be just used for a strictly military target. Vagy hogyha használják, akkor használják egy kifejezetten katonai állomáson. Or maybe it shouldn't be used at all. Vagy egyáltalán nem is kellene használni. So this brings up a problem with science. Tehát ez itt felmerül egy probléma a tudománnyal. It can make things, but it doesn't have the ethical or moral sense to know whether things should be done or not. Tehát létre tud hozni dolgokat, de nincsen meg az etikai és morális képessége arra, hogy eldöntse, hogy mit és hogyan lehetne használni. That can only come from some other form of knowledge. Az csak valamilyen más tudásforma tudja meghatározni. So to try to bring some moral and ethical guidance, Oppenheimer and Einstein and other scientists formed an organization. Így hát azért, hogy ezek a morális és etikai elvekkel is szolgáljon egy szervezet, akkor Oppenheimer, Albert Einstein és más neves tudósok létrehoztak egy szervet. And they had a publication called The Bulletin of the Atomic Scientist. Bulletin, journal. Hogy létrehoztak egy ilyen folyóiratot, aminek az volt a címe, hogy The Bulletin of the Atomic Scientist. Az atomtudósok újságja. And in 1947, they introduced what they call the Doomsday
clock. 1947-ben a végítélet órája című cikket írták. And this was to tell people how close the world is to nuclear war. És ebben azt fejezték ki, hogy a világ milyen közel is áll a nukleáris háborúhoz. So in 1947, they set the clock at 20 minutes until midnight. 1947-ben 20 perccel éjfél előtt ráállították be az órát. Because they understood that other countries are going to develop these weapons. Mert számítottak rá, hogy más országok is belekezdenek abba, hogy kifejleszték ezeket a fegyvereket. And then each year they set the clock again. És minden évben ismét beállították ezt az órát. In 2023, they set the clock at 90 seconds until midnight. 2023-ban 90 másodpercre éjféltől állították be az órát. So midnight, as I said, means nuclear catastrophe. Az éjfél, ahogyan említettem, az a nukleáris katasztrófát jelenti. And this is the closest to nuclear catastrophe, these scientists say, than we have ever been. És azt mondják ezek a nukleáris tudósok, hogy ez a mostani idő a legközelebbi állapota a nukleáris háborúhoz eddig. There are countries that are now threatening to use nuclear weapons in warfare. Vannak országok, akik azzal fenyegetőznek, hogy bevetik a nukleáris fegyvereket a háborúban. So, how to change this situation? Hogyan tudunk változtatni ezen a szituáción? It all starts with the cosmology. Minden a kozmológiával kezdődik. We have to have a correct understanding of what this universe is. Helyes megértéssel kell rendelkeznünk arról, hogy mi ez az univerzum. And we have to understand our identity, our place in it. És meg kell értenünk a helyzetünket és az identitásunkat benne. According to the Bhagavad Gita Bhagavad Gita szerint and other Vedic literature, és más védikus írások szerint the universe is not a cosmic accident. az univerzum nem egy kozmikus véletlen. There is a controller. Létezik egy irányító, It has a purpose. és van célja is. It's the property of someone. Ez valakinek a tulajdona. Ishavasyamidam sarvam yakincha jagatam jagat. This Upanishad says everything is the property of the Supreme Personality of Godhead. Az Upanishad kijelenti, hogy minden az Istenség legfelsőbb személyiségének a tulajdona. And there's not just one material universe. És nem csak egy anyagi univerzum van, There are millions of them. hanem milliók és milliók. And that is only part of the total reality. És ez még mindig csak egy része a teljes valóságnak. Most of reality is on the spiritual level. A valóságnak a nagy része az a lelki valóságban van. There are millions and millions of spiritual planets in the spiritual sky. Millió és millió lelki bolygó létezik a lelki égben. And they're all inhabited. És mindet lakják. And we may ask, well, why aren't we there? És akkor kérdezhetnénk, hogy mi miért nem ott vagyunk akkor. The reason is
that at the present moment we're not qualified to be there. És a jelen pillanatban az a helyzet, hogy azért nem vagyunk ott, mert nincsen képesítésünkre, hogy ott legyünk. So this material universe that we find ourselves in is our opportunity to qualify ourselves to exist on that higher spiritual level of reality. Tehát ennek az anyagi létezésnek a célja, hogy megszerezzük azt a képesítést, ami alkalmassá tesz bennünket, hogy ott létezzünk ebben a lelki valóságban. It is on that spiritual level of reality that we can fully express our real nature. És ebben a lelki valóságban van meg a lehetőségünk, hogy teljes mértékben kifejezzük a mi lelki identitásunkat. On this level of reality, we experience that our life in a material body is temporary. Ebben a lelki valóságban látjuk azt, hogy ez az anyagi létállapot, ez ideiglenes. And we don't like that. És ez nem tetszik nekünk. We desire a permanent situation. Szeretnénk egy állandó helyzetet. But that can only be experienced on the spiritual level of reality. De ez csak a valóságnak a lelki szintjén lehet tapasztalni. We want to expand our consciousness. Szeretnénk kitágítani a tudatunkat. We want to be aware of the real truth. Szeretnénk tudatossá válni a valóságról. We don't want to be in ignorance. Nem akarunk tudatlanságban létezni. But that condition can only be experienced on that spiritual level of reality. De csak a valóságnak ezen a lelki szintjén tudjuk ezt tapasztalni. And we want happiness. Szeretnénk boldogságot. Uninterrupted happiness. Zavartalan boldogságot. Satisfying happiness. Elégedettséget. And it's very difficult to find in this material world. És ezt nagyon nehéz megtalálni itt az anyagi világban. That desire can be fulfilled only on the spiritual level of reality. Ez a vágy csak a valóságnak a lelki szintjén tud megvalósulni. Krishna is Sat Chidananda Vigraha. Krishna, ő Sat Chitananda Vigraha. Full of eternality, knowledge and bliss. Ő teljes az örök létben, tudásban és boldogságban. Mamaivam jiva loke jiva bhuta sanatana. Krishna explains in the Gita that each individual soul is part of him. A Bhagavad Gitában Krishna elmondja, hogy minden egyéni lélek az ő szerves része. So we are also characterized by eternality, knowledge and bliss. Így minket is ez az öröklét, tudás és boldogság jellemez. So this material universe has a purpose. Tehát ennek az anyagi univerzumnak van egy célja. It's a dual purpose, two purposes. Kettő is van. One purpose is to allow us to pursue sense gratification apart from Krishna. Az egyik, hogy elérhetővé tegye számunkra azt a fajta érzéki boldogságot, amit külön, függetlenül tudunk élvezni Krishnától. But it is also an opportunity to become educated in such a way that we become qualified to enter the spiritual world. De egy olyan módon is lehet itt létezni, hogy az ember megszerezze a képesítést arra, hogy tovább tudjon lépni a lelki valóságba.
So that is the actual purpose of a civilization. És ez a civilizáció valódi célja. How you judge the success of a civilization is how many of the people, the souls in that civilization, graduate to the spiritual level of reality. Egy civilizációnak a sikerességét az alapján tudod megítélni, hogy a tagjaiból hányan jutottak el a lelki megvalósítás szintjére. So, in the Vedic cosmology, we see the universe in a different way. A védikus kozmológiában másképp látjuk az univerzumot. It has a purpose. Van It célja. belongs to somebody. It's not an accident. Van célja, tartozik valakihez, és nem egy véletlen. And as far as ourselves, we see ourselves not as accidental chemical machines, but as spirit souls, aham brahmasmi. És ami minket illet, magunkat nem ilyen biorobotoknak, biogépezeteknek látjuk, amik csak ilyen kémiai reakciókkal működnek, hanem egy szellemi léleknek, aham brahmasmi. If these ideas were being taught in all the schools and universities, we would have a different kind of culture. Hogyha ezt a tudást, ezt oktatnák az iskolákban és az egyetemeken, akkor egész más lenne a kultúra. If people understood, I'm a spirit soul and my purpose in life is to qualify myself by the practice of bhakti yoga for life in the spiritual world, they would have different goals and objectives than they do now. Hogyha az emberek értenék azt, hogy ők nem ez a test, hanem szellemi lélek, és tudnák azt, hogy az emberi élet célja, vagy az élet célja az, hogy képesítsem magam arra, hogy föllépjek a lelki valóság szintjére, akkor egészen más lenne a világ. Yes, they would not think that to produce and consume more and more material things is the main purpose of human life. Akkor nem gondolnák többé azt, hogy anyagi dolgok létrehozása és fogyasztása az emberi élet célja. They would think, let's try to satisfy our material needs in the most simple, natural, efficient, and fair way possible, and put most of our human energy into developing our consciousness. Hanem úgy gondolkodnának, hogy hadd oldjuk meg az alapvető fizikai szükségletünket a legegyszerűbb, praktikusabb és fairebb módon. The last bit was... I forgot just the last bit. I forgot just the last bit. Fair. Fair? Yeah, I said that. Oh, Sorry. okay. Oh, yeah. És a legtöbb energiát fektessük a lelki fejlődés eléréséért. Yes, okay, thank you. Köszönöm szépen. Somebody's listening to what I'm saying, even if I'm not. Valaki hallgatja azt, amit mondok, még akkor is, hogyha én nem. And they would appreciate, or as beings of pure consciousness, as spirit souls, we're all related, part of the same spiritual family. És felfognák azt, hogy mi egyéni szellemi lélekként ugyanannak a
lelki valóságnak vagyunk a részei. Pandita Samadarshinaha. Pandit sees everyone equally. Egy pandita személy, akkor mindenkit egyenlőként lát. And not just the human beings. És nem csak az emberi lényeket. I mean, we say, I'm not American, I'm not Russian, I'm not Chinese. Szoktuk mondani, hogy nem vagyok amerikai, nem vagyok orosz vagy kínai. But we also appreciate the presence of the soul in all forms of life. De értékeljük a lelket az élet bármely formájában. So, if there was a civilization based on these principles, it wouldn't be as destructive. Hogyha az emberi civilizáció ilyen tudásra lenne alapozva, akkor nem lenne ilyen pusztító. So, Srila Prabhupada wanted the Vedic cosmology to be presented to the world from the Temple of Vedic Planetarium. Srila Prabhupada azt szerette volna, hogy ez a védikus kozmológia a védikus planetárium által legyen közvetítve a világba. Yes. So, I think I'll stop here and ask if there's any questions or comments. Azt hiszem, hogy itt megállok, és szeretném megkérdezni, hogy van-e esetleg bárkinek bármilyen kérdése. About this or anything else? Erről, vagy másról? There is one question. You mentioned that in 47 they set the clock 20 minutes from midnight. Yes. And now it's only 90 seconds. That's what they say. Ezt mondják. And he would like to know your opinion on this topic. Will that 1 second come? And if yes, what will happen in that second and after? Very good questions. Nagyon jó kérdések. I think my feeling is that because so many communities of devotees and deities have been established all over the world. Az én megérzésem az, hogy mivel olyan sokan gyakorolják az odaadást és állítanak be a templomokba murtikat, Krishna, although it may deserve to happen, Krishna may let it not happen. És Krishna, habár lehet, hogy az emberiség megérdemelni, de lehet, hogy ő úgy fogja rendezni, hogy ne történjék meg. But I think that depends on us, continuing to serve these deities and serve Krishna to the best of our ability. Azt hiszem, hogy ez főként rajtunk múlik, hogy szolgáljuk el szépen Krishnát a képességünknek megfelelően. Of course, I've been around for a long time. Én már egy jó ideje itt vagyok. When I was younger, I went through the Cuban Missile Crisis, the Berlin Wall crisis,
in all of these crises, everybody thought there's going to be nuclear war. Én fiatal koromban keresztül mentem a kubai rakétaválságon és a berlini fal válságán, és az emberek tömegei gondolták azt, hogy a láthatáron van a nukleáris háború. And it's happened many times since then that a situation develops that looks like it could be very bad. És azóta is több olyan helyzet is kialakult, amikor a helyzet olyan rossz, hogy ez kilátásba kerül. When Srila Prabhupada was present, there was a war between India and Pakistan. Mikor Srila Prabhupád jelen volt, akkor India és Pakisztán között dúlt háború. And the Russians were backing India and America was backing Pakistan. Russia. Soviet Union. Yeah. Az Oroszország vagy a Szovjetunió támogatta Indiát, és Pakisztán pedig Amerika. And they were about to go to war. És a háború kezdődött. Yeah, the Americans and the Soviet Union. Az amerikaiak és a Szovjetunió között majdnem. And Srila Prabhupada said there may be a third world war. És azt mondta Srila Prabhupád, hogy lehet, hogy lesz harmadik világháború. And yeah, it was supposed to happen, but it didn't. És meg kellett volna történjen, mégsem történt meg. So that's my personal opinion, that because there are deities and sincere devotees all over the world, we may be spared that nuclear catastrophe. Tehát az én személyes véleményem vagy meglátásom az, hogy mivel nagyon sok szerte a világban vannak murtik és őszinte gyakorlók, bakták, akkor talán megmenekülünk ettől a nukleáris háborútól. But, I mean, America has thousands of these weapons, Russia has thousands of these weapons, China has thousands of them, and they are talking about using them. Mindazonáltal mind Amerikának, Oroszországnak és Kínának is több ezer ilyen rakétája van, és beszélnek róla, hogy bevetik őket. So we can pray to Krishna, it doesn't happen. Csak imádkozhatunk Krishnához, hogy ne történjék meg. But Srila Prabhupada did say that if it did happen, our farm communities, rural communities would be very important. De Srila Prabhupád azt mondta, hogy abban az esetben, ha megtörténne az atomháború, akkor ezek a farmközösségek, amik kint vannak a vidéken, akkor azok nagyon prominensé válnának. And he also said, for the devotee will see Krishna in every circumstance. Azt is mondta, hogy a bakta mindig látni fogja Krishnát bármilyen körülmények között. Srila Prabhupada was in Calcutta when in World War II when the Japanese were bombing the city. Egyszer Srila Prabhupád Kalkuttában volt, amikor a japánok bombázták Indiát. So he said the devotee can see Krishna in every circumstance. Tehát ő azt mondta, hogy egy bakta minden körülményben láthatja Krishnát. Anything else? He was first.
It's okay. Yeah. So, how how can we explain cavemen different skulls they find, like like Homo erectus, Homo whatever, I don't know, and so different kind of like seemingly holding skulls, Tehát if you know what I mean, Yes, and also the dinosaurs. the dinosaurs. Yeah, and also about cavemen that in previous ages they should have been taller, no? I mean, the men, but they don't find like 5 meter. szóval a Whether like general. Okay. kérdés az, hogy az evolúcióról szól, és a kérdés az azokra a régészeti leletekre vonatkozik, amikkel az ősember teóriát állították föl, tehát hogy nekik ugye más a koponyájuknak a formája, és ugye a másik kérdés az a dinoszauruszoknak a csontvázaira vonatkozott, illetve egy harmadik kérdés arra, hogy a védikus írások szerint az embereknek a testmérete az nagyobb volt a korábbi korokban, és hogy ha jól tudom, akkor nem találtak ilyen méretű csontvázakat nagyon. Okay, first the cavemen. Először is a barlanglakókról. One thing is we have to decide what is evidence. Elsősorban azt kell eldöntenünk, hogy mit számítunk bizonyító értékű leletnek. For devotee, evidence is guru, shastra, and sadhu. Bocsánat, hogy mi a bizonyíték? Egy bakta számára a bizonyíték az guru, szádu és sásztra. Yeah, especially the statements of shastra. Kiváltképpen a sásztrának a kijelentései. So in Shastra, we find the statement that there are 400,000 kinds of human life. A sásztrában megtaláljuk azt a kijelentést, hogy 400 000 formája van az emberi fajoknak. So we find also descriptions in Shastra of beings with human-like intelligence, a simple level of material culture, and ape-like bodies. Azt is hallottuk a szentírásokból, hogy léteznek olyan ember szabású lények, akiknek primitív anyagi kultúrájuk van, és majomszerű a külsejük. Yes, they were called Vanaras. Őket úgy hívják, hogy vánarák. And Lord Ram made use of them in his attack on Lanka. És az Úr Rámachandra hasznukat vette a Lanka ellen intézett támadásában. Yeah. And even today there are descriptions of human-like beings in different parts of the world that live in the forest or the mountains. Illetve manapság is hallhatunk ilyen esetekről, vagy beszámolókról, hogy emberszerű élőlények élnek különböző elhagyatott erdőkben és hegyekben. So they call them by different names in different countries. Különböző neveken illetik őket a különböző országokban. In America they call them Sasquatch or Bigfoot. Amerikában ezt nagylábnak vagy Sasquatchnak hívják. Yeah, in the Himalaya region they call them Yeti. A Himalájákban Yetinek. In Central Asia, Almas. Közép-Ázsiában Almasnak. Yeah. So, yeah, but alongside them exist human beings like us. De mindemellett ők is emberszerű lények, mint mi. So
of course, in all of these questions, we have to ask ourselves, how does it make us more Krishna conscious? És mint minden más kérdésnél itt is fel kell tennünk azt, hogy ez hogyan fog engem még Krishna tudatosabbá tenni. I think how it helps us become Krishna conscious is that if human beings like us have always existed, that means the current evolutionary ideas are wrong and we need new explanations for human origins. Azt hiszem, hogy a Krishna tudatunk fejlődése szempontjából úgy jelentős ez a kérdés, hogyha bebizonyosodik az, hogy pont ugyanolyan emberi lények sokkal előbb léteztek, mint azt a tudomány jelenlegi álláspontja kifejezi, akkor a jelenlegi evolúciós elmélet helyett ki kell találnunk az emberi élet eredetének egy jobb magyarázatát. And I think those new explanations must involve consciousness. És azt hiszem, hogy ezeknek a magyarázatoknak tartalmazniuk kell a tudatot. That ultimately any type of body, a human body or any other type of body, is a vehicle for a soul. Hogy bármilyen jellegű test, az egy jármű egy lélek számára. And it is the soul that provides consciousness that extends all over the body. És a lélek az, amiből származik a tudatosság, ami kiterjed a test minden részébe. I think that's the ultimate importance of these things. Azt hiszem, hogy ez a végső jelentősége ezeknek a dolgoknak. You mentioned giants. Beszéltél az óriásokról. There are many reports of people finding bones of large-sized humans. Nagyon sok bejelentés érkezik olyan csontrészekből, vagy csontvázakról, amik hatalmas embereké voltak. And some of these people are scientists. És néhány ezek közül az emberek közül tudós. But if you look for these bones, they're very difficult to find today. De hogyha ezek után, a csontok után kutatsz, akkor ezeket manapság nagyon nehéz megtalálni. What do we mean by giant? Mit értünk óriás alatt? There are many people today who are 2.5 or 3 meters tall. Manapság sok olyan ember létezik, aki 2,5 méter magas vagy a körüli. Maybe they're playing on basketball teams. Hát, hogy kosárlabda játékosok. Yeah. So, but there's nobody 4 or 5 meters. De 4-5 méteres emberekkel nem találkozunk. But there are reports of these things, but on the web you see so many pictures. Tehát több ilyen bejelentés létezik, és az interneten látunk képeket. People have, a few years ago, a lot of people were sending me pictures of a big, huge skeleton lying in the ground with little archaeologists with shovels and things around it. Küldtek olyan képeket, amin óriási emberi csontváz mellett pici archeológusok akkor a kis ásójukkal és más eszközeikkel akkor épp tárják föl. So I studied, the skeleton was huge. Ez egy hatalmas csontváz volt. So I studied it very carefully, and I could see from the shadows on the skeleton, that the sun was high and to the rear of
whoever took the picture. És hogy alaposan megvizsgáltam a képet, és azt láttam, hogy a csontvázra vetülő napfény az jóval a fényképkészítője mögött áll. But the figures standing near the skeleton weren't casting shadows on it. De azok, akik mellette álltak, ők nem vetettek árnyékot a csontvázra. So you could see it was fake, Hát látszott, hogy ez hamis volt. which many of these things are. És nagyon sok ezek közül valóban. But from the standpoint of Shastra, there are statements that in previous ages, people and other living things were bigger. De a sásztra kijelenti, hogy koraiban az emberiségnek az élőlények általánosságban nagyobbak voltak. And that's even part of ordinary science. És ez még az általános tudománynak is a részét képezi. Scientists believe that before 5 or 10,000 years ago, living things were bigger. 5 vagy 10 000 évvel ezelőtt azt mondják, hogy az élőlények nagyobbak voltak. The deer were bigger, the elephants were bigger, the bears were bigger, the wolves were bigger. Az elefántok, a farkasok, a medvék és minden élőlény, minden állat nagyobb volt. And even the plants were bigger. Még a növények is nagyobbak voltak. I live in California, and we have there the California redwood trees. I think it's time to end, right? No, No? it's okay, they just came in. So in California, we have the California redwood trees. Hát Kaliforniában vannak ezek a kaliforniai ilyen vörösfenyők, vagy ilyen, az a mamutfenyő? Mamutfenyő. They're maybe 100 meters tall. Talán 100 méter magasak is megvannak. They're actually the biggest living things on Earth. Ezek a leghatalmasabb élőlények a Földön. So I think they're from a previous age. Azt hiszem, hogy egy korábbi korból valók. Some of them are thousands of years old. Vannak olyanok, akik több ezer évesek. They're amazing to see. Nagyon érdekes, csodálatos látni őket. But in Shastra, we find statements like about King Muchukunda, for example. Szentírásban hallunk például olyan királyokról, mint Muchukunda. He went to sleep in a cave in a previous yuga. Ő egy korábbi jugában ment el egy barlangba és elaludt. And Krishna came when some demon was chasing him. Krishna bement abba a barlangba, egy ilyen démon éppen üldözőbe vette. And Krishna went into the cave and was it Kalyavana? Ez Kalyavana volt. Was chasing him. És üldözte őt. And they woke up this Muchukunda and he burned the Kalyavana to ashes. He was so angry that he was woken up. És fölébresztették Muchukunda királyt, aki olyan mérges lett, hogy elégette Kalajavanát. And then Muchukunda came out of the cave and he could see everything was smaller. És ahogy Muchukunda király kijött a barlangból, akkor látta, hogy minden sokkal kisebb. So he decided, it must be Kali Yuga. És akkor így megalapította, hát biztosan Kali Yuga van. So, and then there was dinosaurs. És volt még egy kérdés a dinoszauruszokról. As I said, any type of body, dinosaur body, human body, fish body, insect body, is a vehicle for a soul. Ahogyan említettem, mindenfajta test, legyen az dinoszauruszé, vagy állaté, emberé, növényé, ezek mind járművek a lélek számára. So there are 8,400,000 different kinds of bodies. 8.400.000 különfajta test létezik.
and a particular soul gets a certain type of body, karmana daiva netrena, according to its karma and divine arrangement. És minden élőlény az szerint kap testet, hogy mi a karmája, illetve isteni elrendezésből. So the plans for all these bodies exist in the mind of God. Tehát minden tervrajza ezeknek a különböző testeknek létezik Isten elméjében. They are never created or destroyed. Nincsenek sosem létrehozva vagy elpusztítva. As soon as there is a soul that needs a dinosaur body, it will get it. Abban a pillanatban, hogy egy léleknek szüksége lesz egy ilyen dinoszaurusz testre, akkor meg fogja kapni. But at the present moment, it doesn't appear that there are any souls that require such a body. De legalábbis most úgy tűnik, hogy nincsen olyan lélek most a Földön, akinek szüksége lenne ilyen fajta testre. Sometimes people ask me, does the Srimad Bhagavatam talk about dinosaurs? Néha az emberek megkérdezik, hogy a Srimad Bhagavatam beszél a dinoszauruszokról. In the Srimad Bhagavatam, there's the story of King Nriga. A Srimad Bhagavatamban ott van Nriga király története. He was turned into a lizard. Őt gyíkká változtatták. And he was in a deep hole in the ground. És egy mély gödörben volt a földben. And one day Krishna's sons from his wives in Dwarka and Krishna were riding their horses outside the city, and they came to this big hole in the ground, and Krishna's sons saw something down there and they tried to bring it out. És volt egy ilyen eset, hogy Krishna és a fiai akkor lovak hátán elindultak az erdőbe, és megtalálták ezt a mély gödröt, és látták, hogy van az olyan valami, és megpróbálták kiszedni onnét. They were strong boys, but they couldn't get it out, so they asked their father, get it out. So Krishna brought out the lizard. És hát ők erős fiúk voltak, de még ők sem tudták kiszedni, és akkor megkérték az édesapjukat, Krishnát, hogy akkor segítsen, és akkor ő végül kiszedte. And in the Sanskrit, in the 10th canto of the Srimad Bhagavatam, it says that this lizard was as big as a mountain. És a Srimad Bhagavatamnak a versében szanszkritul úgy van leírva, hogy ez a gyík ez olyan hatalmas volt, mint egy hegy. So what's a lizard as big as a mountain? Milyen egy olyan gyík, ami akkora, mint egy hegy? Sounds like a dinosaur. Úgy hangzik, mint egy dinoszaurusz. Okay, I think I got all your points. Azt hiszem, hogy minden kérdésedet lefettem. The cavemen from Drupal Yuga by Iron Day that like I mean they are from like 10,000 years or those humans by Iron Day by Iron Day just Okay. Tehát, hogy az a kérdés, hogy azok a csontvázak, emberi csontvázak, amik ilyen 10 000 évesek, vagy öregebbek, akkor azok már a Dvápara Júgából valók, hogy akkor azok miért ilyen kicsik? Well, it's a good question. Ez egy jó kérdés. My question is, everything is getting smaller. Az én kérdésem az, hogy ugye minden kisebb lesz. If everything is getting smaller, does that include the fossil bones? Hogy az, hogy minden zsugorodik, az igaz-e a fosszilis csontvázakra is? Plus, we don't know that everyone
was huge. Továbbá azt sem tudjuk, hogy kivétel nélkül mindenki hatalmas volt-e. Just like today we have European people, big, strong people. In Mayapur on Parikrama, see, sometimes there are people 2 meters or 2.5 meters tall. Látjuk azt, hogy mondjuk itt vannak európaiak, akik nagyon magasak és izmos testalkatúak, 2-2,5 méterek, és amikor elmennek Mayapurba egy ilyen zarándoklatra, parikrámra. And little Bengalis. Itt vannak a pici bengáliak. Or there are dwarfs and pygmies. Vagy vannak törpék ma is. So maybe they're just finding the bones of the pygmies. Hogy lehet, hogy csak ezeknek a törpéknek a csontvázait találták meg. Okay. Did you? Yeah. Good time. It's okay. It's okay. I said until 30 is fine. It's not a problem if we finish earlier. Then there will be kirtan afterwards. Okay. There's a question there as well. Where? So my question would be, what is actually self-realization? Because I still do not really understand self-realization. Mi az önmegvalósítás? Self-realization, first of all, has something to do with consciousness. Az önmegvalósításnak a tudattal van kapcsolata. And consciousness, as we experience it, is individual and personal. A tudat pedig a tapasztalataink szerint egyéni, és so personal and individual. És egyéni. Like I have consciousness and I'm aware of my body and my thoughts, but I'm not aware of your thoughts and consciousness. Tehát én tudatos vagyok a saját testemről és a saját gondolataimról, de nem vagyok tudatos a teremben senki másnak a testéről és a gondolatairól. And if we study consciousness, we see it is something different from the gross physical body and the subtle mental body. És hogyha tanulmányozzuk a tudatot, akkor felismerhetjük azt, hogy ez valami, ami különbözik az anyagi testtől, és a finom fizikai elmétől. Yes. So we can see, I'm not my hand, I'm not my leg. I say my hand, my leg. Tehát láthatjuk azt, hogy én nem vagyok a kezem, vagy a lábam, nem így fejezzük ki, hanem azt mondom, hogy az én kezem, az én lábam. And we see we're different than our thoughts. És azt is látjuk, hogy különbözünk a gondolatainktól. And our feelings. I'm feeling like this. I'm feeling like that. So who is the I? És azt is láthatjuk, hogy az érzéseinktől különállóak vagyunk, mert azt mondjuk, hogy én így érzem magam, én úgy érzem, de ki az az én? That is understanding who the I is self-realization. Az, amikor megértjük azt, hogy ki az az én, akire utalunk, az az önmegvalósítás. And Lord Chaitanya says, Jivara Srupa Hoy Krishnera Nityadas. Our eternal identity, when we become self-realized, we'll understand that. És azt mondja az Úr Chaitanya, hogy Jivara Swarupa Hoy Krishnera Nityadas, hogy amikor megvalósítjuk az igazi önvalónkat, akkor fogjuk megérteni, hogy kik vagyunk mi. I'm going to have to stop now. Most meg kell állnunk. I have to do something with my body. Okay. Thank you very much.
Hare Krishna. Hare Krishna. Drutakarma prabhu ki jai. Hare Krishna. Kedves vendégek, akkor rövid időn belül kirtan kezdődik. Nagyon jó lesz, várunk titeket vissza. Kis táncéneklés, átmozgatjuk a elült tagjainkat. Remélem, hogy tetszett nektek az előadás, és akkor utána pedig a lakoma következik. Hogyha valakinek még esetleg nincsen ilyen praszádam jegye, vagy ilyen lakoma jegye, akkor a recepción lehet még vásárolni. A diákoknak a lakoma ingyenes, úgyhogy ők akkor a vendégeink. És várunk titeket vissza a kirtanon 2-3 perc múlva. Köszönöm szépen, Hare Krishna. So, Hare Krishna. So now there will be a kirtan. We will chant and dance together, move a little bit our body and our heart. And so afterwards there will be a prasadam. And if you still not have a prasad ticket, which I think you do actually, then there is a opportunity in the reception to take a prasad ticket. But I think you all have, right? You all have a prasad ticket. I spoke with Prabhupada Jivan Prabhu. You are the group. Okay, Hare Krishna. Glad to meet you. He's leading the kirtan.